Nyilván, hogy bárkinek nem lehet itt bemutatója, de azért általában mindenkit igyekszünk befogadni, tehát alapvetően elég nyitottak vagyunk ebből a szempontból is. És jönnek, tehát felajánlások érkeznek, hogy szeretnének itt, vagy ti kerestek? Megkeresések is vannak, és felajánlások. És itt a környéken elég sok könyvesbolt van a városban. Hogy tud működni az íróbolt, amiben más, mint például itt az Alexandra könyvesbolt, tehát van valamilyen más, akár látogatói körben, irodalmi életben. Mondhatni, hogy abból több van, tömegeket vonz, hogy mennyiben más az íróbolt? Hát alapvetően az íróboltja, tudok mondani jót is, rosszat is, ilyenben különbözünk, tehát a rossz az, hogy nagyon kezdjük a rosszat, talán jó lesz hallani, hát a rossz az, hogy mi nem nagyon tudunk kedvezményt adni, tehát nem tudunk úgy megállapodni a kiadókkal, ahogy például egy Alexandra. Tehát egy Alexandra egy mamut cég, ő diktálja a feltételeket a kiadóknak. Mi egyrészt nem értünk egyet ebben a kapitalista kizsákmányolással, tehát avval a fajta, hogy valaki előállít egy könyvet, de hoz hozzá szerzőt, szerkesztőt, nyomdaköltséget vállalja, tényleg valakivel foglalkoznak, szereznek hozzá lektort, és akkor ezek után a Alexandra azt mondja a szerzőnek, hogy a könyvnek a 60%-ának, tehát a könyv árának 60%-át ő kéri. Most ilyen feltételekkel mi nem is szeretnénk kereskedni, mert nem tartjuk fairnek a könyv előállítójával szemben. Másrészt viszont emiatt nem is tudunk kedvezményeket adni, tehát van a törzsvásárlói kedvezmény, van 10%, de ennél nagyobb százalékot igazából 20% van a magyar narancs kártyára, és ennél nagyobb százalék kedvezmény nem is tudunk senkinek adni. Íróknak van még 10% kedvezmény, de pedagógus, diák és egyéb kedvezmények nincsenek, pont ebből kifolyólag, mert hát a bolt kicsiségéből is fakadóan, tehát nem vagyunk a piacon egy akkora tényező, hogy tudjunk diktálni feltételeket, meg mint említette, nem is szeretnénk. Abban a szempontból viszont előny ez a kicsiség, hogy ha valaki ide bejön és jó könyveket akar venni, akkor nem kell egy 3 emeletes vagy 4 emeletes könyvpalotába bolyongania és keresnie, és megkérdezni a eladót, hogy hol van a Márek Füves könyve, és elviszi a kertészeti részlegbe, tehát nálunk ilyen nem történhet meg. Szóval, hogy itt tényleg koncentráltan itt megtalál az ember mindent, ami érdekes lehet, vagy ha nincs itt, akkor is mondjuk megrendelik 1-2 nap alatt, ha rendelhető. Tehát, ebben is igyekszünk rugalmasak lenni, most már tényleg tehát nem tartom mondjuk lesz de ha valaki nagyon szeretné, akkor megrendeljük neki. Tehát azt, hogy a polcunkon legyen, arra itt nincsen keret, de ha vásárol meg akarja venni, akkor nincs akadály. Nem a napjaink írói, költői szám ide tartoznak, mint törzs vendégek? Hát ez változó. Vannak olyan írók például, mint Antalita Zsír, aki megkapta Törvényi Szöveggolyódíjat, nem az utóbbi élet, én 6 éve dolgozom itt, az alatt nem álltam egyszer se, de ő például már abszolút visszavonult életet él. Tehát azért nem mindenki, de az íróknak a java az megfordul egy évben legalább egyszer. Itt van, aki többször, van, aki kevesebbszer. Épp most itt fölöttem Paltányló és az interjú, valamelyik televíziónak, tehát hogy tényleg hogy sokan például Kukorelli Endre nem szeresen itt interjúkat. Úgyhogy ez így. Hát meg a bemutatókon általában azért az irodalmi élet úgy működik, hogy a szerzők azok járnak egymás rendezvényeire, vagy egymás bemutatóira, ugye akkor tudnak találkozni kiadókkal egymással, és tehát hogy pont emiatt az irodalmi élet része is az itt létünk, vagy hogy mondjam. És a régi írók, illetve költők közül említettél néhányat, de hogy rajtuk kívül ki volt az, aki még ide járt, illetve mennyire tartja meg ezt a hagyományt a bolt, tehát hogy valamilyen szinten reklámozza magát csúnya szóval, tehát hogy József Attila ide járt, vagy a mai emberek számára ez fontos, vagy híres emberek jártak ide, tehát hogy hatással vannak ők a mai írók boltjára. Abszolút, persze. Igazából pont itt alapozódik meg a hagyomány, tehát hogyha nem lett volna a japán kávéház, akkor lehet, hogy senkinek eszébe nem jut, hogy itt irodalmi rendezvények legyenek, hogy itt az íróknak legyen. Tehát aztán ebből lett, hogy a kedvezmény az íróknak, ez már 60-as, 50-es évektől nem tudom pontosan mikortól, de már akkor kialakult, akkor rendszeresen voltak ilyen írólvasó találkozók, dedikálások. Tudom, én nem voltam itt, mert akkor még én nagyon fiatal voltam, de mesélik, hogy ott Géza itt ült valahol a sarokba, és így dedikált. Tehát hogy ez a hagyomány így öröklődik át. És mondjuk az írók is úgy jönnek már ide, hogy mondjuk
vegyünk egy fiatal írót, aki a 80-as években volt fiatal, akkor ő neki számára már egy ilyen természetes tér volt, hogy itt barátkozott meg az egész irodalommal. De van például egy fiatal irodalomtörténész srác, aki körülbelül velem egyidős, és még nem publikált sehol, de már ide járogatott be, akkor beszélgettünk párszor, közben elkezdett publikálni, egyre nagyobb neve van így a... Tehát, hogy ez ma is történik, egy ilyen beavató szertartásként az íróbolt, egy olyan hely, ahová, hogyha valaki szeretne az irodalmi életben benne lenni, akkor eljárogat egy könyvbemutatókra, beüldögél, tehát hogy ilyen, mondom, a beavatásnak a része az íróbolt, és az irodalmi életben. Van pár ilyen kultikus hely Budapesten, a Petőfi Irodalmi Múzeum, a Goethe Intézet, vagy pár ilyen centrum, és azt hiszem, hogy ebben ezek közé minket is be lehet számolni. Másrészt pedig, nem tudom, amit szoktak dicsérni bennünk is, az, hogy az aktuális kánon, tehát ami szerint mondjuk azt mondjuk, hogy a legjobb, tehát hogy a kánon, azt tudjátok mit jelent, tehát hogy kik a legjobb írók, nagyjából egy ilyen toplista az ember, egy láthatatlan toplista, ami az emberek fejében létezik. Na, ez az irodalmi kánon nálunk így megjelenik a könyves polcokon. Tehát mondjuk most már van valódi toplistánk, és már Magyar Narancsnak van egy ilyen 2 havonta frissülő listája, aminek most itt van egy külön polca, de hogy kiemelt helyekre azok a könyvek kerülnek, amikről tényleg úgy gondoljuk mi is, meg a szerzők, meg egyáltalán ez a kánon, hogy ezek jó könyvek. És akkor azok kerülnek kiemelt helyekre. Hát aki ide jár Bettével, az nagy többségben tudja azt, hogy ide milyen emberek járnak, vagy inkább itt kapnak el. Szerintem 50-50%. Mi nem szoktuk ezt mesélni, tehát nem szoktunk ezzel dicsekedni, ez a helynek az adottsága, meg a helynek, meg egyáltalán szerintem, hogyha valaki bejön, annyira érzi, hogy ez egy más hely, mint az összes többi. Nem tudom, nem ez ilyen ezoterikus duma, de valami van itt a levegőben. Tehát hogy itt nem tudom, lassan 100 éve egy kulturális központ, ez a sarok, és nem egy íróboltjáról beszélek, hanem erről a helyről, nem nehezen tudnám elképzelni, hogy itt valaha valami más működjön. Tehát sok mindent el tudok képzelni, mi lehetne itt, de mindenképpen közel lenne a kultúrához. Tehát akkor ez elég mérvadó azért a ti voltatok így az irodalmilag, mert mondtad, hogy annak egy ismeretlen szerző is akár Bettével, és mint egy beavatás, és azért innen tud ismerettséget szerezni, vagy ismertséget. Hát ismertséget talán nem ismerettséget inkább. Meg alapvetően ez olyan, mint egy, tud ez olyan működik, mint egy iskola, vagy nem tudom. Tehát ez azért már aztán egy kicsit túlzás. Nem, egyszerűen ez egy, nem tudom, ez inkább nem, szóval nem iskola ez, de valami olyasmi, ahol lehet valamit tapasztalni. Itt vannak ezek a folyóiratok, ami talán legjobb folyóiratválaszték Budapesten, meg szerintem Magyarországon is, a legnagyobb ilyen irodalmi folyóiratválaszték ott azon a polcon, ami 3 oldala van. És tényleg például hogyha még bejön ide valaki, és tudni akar, hogy mit gondolnak, akkor leveszi mondjuk itt 4-5-öt, átlapozgatja, átböngészi, és akkor már valamennyire képbe kerül. Tehát akkor van lehetőség, hogy nem csak vásárlás, hanem leülni is. Elsőként talán itt ebben a könyvesboltban volt az, hogy asztalok kerültek a boltba. Tehát régen ugye a könyvesbolt úgy nézett ki, hogy bejöttél, mint egy hentes üzletbe kértél, pár könyvet megkaptad és tovább mentél. És akkor itt kezdte el, még most a nyugdíjazó még dolgozik egyik főnöki nagy tervezető kezdte el ezt. És említetted az üveggolyórendet, hogy ezt egy kicsit lehet fejteni, hogy alakult ki, mi is pontosan ez? Hát úgy alakult, az első üveggolyót a Mándi Iván kapta. És a mostani vezetői is, a Nagy Rendet és Valogerit meg szerették volna ajándékozni egy könyvét valakivel. És ennek kapcsán találták ki ezt az üveggolyó rendet. És hát mivel akkor sem bővelkedtek, hogy ez nem egy ilyen, hogyan lehet gyorsan meggazdagodni szakma, ezért volt egy üveggolyó, és azt adták oda a Mándi Ivánnak, és ő mondta azt, hogy ez az ő rendje. Tehát mégis ő nevezte el, hogy ez a legnagyobb megtiszteltetés számára, amit valaha kapott, és akkor így alakult meg ez a üveggolyórend, és aztán ebből a hagyomány született, hogy minden könyvhéten egy kortárs szerzőnek adjuk így a bolt csapata.
És bocsánat, az üveggolyó rendnek a tagjai találkoznak? Tehát volt meg ilyen találkozó, hogy mindenki Hát például mondjuk most voltunk ugye 20 évesek, és ennek kapcsán volt egy rendezvény, és nem az összes